Well, good evening, Jó estét kívánok! and welcome back Örvendek, hogy visszajöttek. to the. Oh. There we go. Thank you. Yes. All right. So, welcome back to the second evening, Jó estét kívánok, örvendek, hogy visszajöttek a második estére. and it's a pleasure to be with you again. Örvendek, hogy együtt lehetünk ma este. Again, my name is Mark Sandoval, Mark Sandoval a nevem. and I am coming from the United States. Az Egyesült Államokból jöttem. And we have beautiful flowers tonight. Nagyon szép virágaink vannak ma este. And I don't even have to bend over, I can smell them from here. Le sem kell hajolnom, és érzem az illatukat. Köszönjük szépen a szponzorunknak, a Passion virágüzletnek. Yes, thank you very much. Hálás köszönet érte. All right. So we are going to be looking this evening at the topic of when and how will the world end. Ma esti témánk, mikor és hogyan fog véget érni minden. All right. It's a big topic, Egy nagy téma. but let's see what we can cover. Hadd lássuk, hogy mennyit tudunk belőle ma este. Now there have been many predictions Átvenni. made of when the world is going to end. A világ végét többször megjósolták, és nagyon sok alkalomra. Right? All the way from 365 AD, 365-től kezdve, right? People were Krisztus után. predicting even in 1988 that the world would end. az emberek megjósolták több tucatszor egészen 1988-ig, Right. hogy mikor lesz vége a világnak. And through the 90s and through the 2000s, Aztán a 90-es években és a 2000-es években voltak jóslatok. right? Most recently 2021. A legfrissebben 2021-ben. Some people are thinking 2026. Egyesek azt mondják, hogy 2026-ban, If so, we've only got 1 year left. ami azt jelenteni, hogy már csak egy év van hátra. 2060, Egyesek 2060-ra jósolják a világ végét. 2280, Vannak olyanok, akik 2280-ra, or 22 billion years from now. és olyanok is vannak, akik azt mondják, hogy 22 milliárd évvel ezután. So there are lots of predictions and many predictions. Tehát rengeteg Right? jóslás van, hogy mikor lesz vége a világnak. And we're going to look at some of that. Egy néhányat ezek közül megvizsgálunk. But before we do, we're going to go back and look at a question from yesterday. De mielőtt ezt tennénk, hadd nézzünk meg egy kérdést a tegnapról. Right? So last night, we were looking at how we have immaterial needs. Tegnap este beszéltünk arról, hogy vannak nem anyagi természetű szükségleteink. Yes, we need food and water and oxygen, Igen, szükségünk van táplálékra, vízre, oxigénre, but we also need love and acceptance and harmony and belonging. de szükségünk van szeretetre, hovatartozásra, békére, összhangra. Right? These are things where there's not a chemical for it. Ezek olyan dolgok, aminek nincsen kémiai formulája, meghatározása, képlete. Right? I can give you a chemical that can make you feel a certain way. Adhatunk be valakinek egy olyan anyagot, amitől egy bizonyos módon fogja érezni magát, But I can't give you a chemical that can make you be nice to your spouse. de nem létezik olyan anyag, amit beadva az ember kedves tud lenni a feleségéhez, Right? vagy az élettársához. Because being nice to your spouse does not come from chemistry. Azért, mert az, hogy a házastársunkhoz kedves legyünk, az nem a kémia hatása. Now it uses chemistry Szükségünk van kémiára ahhoz, because your body is made of chemicals. azért, mert a testünk kémiai anyagokból áll, Right? So being nice to your spouse is going to use those chemicals. tehát ahhoz, hogy kedvesek legyünk a házastársunkhoz, szükségünk van kémiai anyagokra. But it comes from a thought process. De maga a kedvesség az egy gondolkodási folyamatnak az eredménye. And as we saw yesterday, thoughts do not come from chemicals. És ahogy a tegnap este láttuk, a gondolatok nem kémiai anyagokból jönnek. Now we also recognized yesterday that every human has the same needs as every other human. Tegnap este beszéltünk arról, hogy minden embernek ugyanolyan szükségletei vannak, kivétel nélkül. Every human needs food. Mindenkinek szüksége van táplálékra, Every human needs water.
Minden embernek szüksége van vízre, Every human needs love. minden embernek szüksége van szeretetre, Every human needs respect. minden embernek szüksége van tiszteletre. And we saw that no human can be the source of these things for another human. Láttuk azt is, hogy egyetlen ember sem lehet ezeknek a dolgoknak a forrása egy másik ember számára. If you're hungry, you don't go to the store and buy a person. Hogyha éhes vagy, akkor nem mész el a boltba, hogy egy személyt vegyél meg, akiből táplálkozzál. Or if you're thirsty, you don't go to the store and buy a person. Vagy ha szomjas vagy, akkor sem veszel egy másik személyt, akiből betöltsed a szükségletedet. But for some reason, when it comes to love and acceptance and harmony, És mégis valami módon, amikor a szeretetről, vagy az elfogadásról, az összhangról van szó, we go to the store to find another human, mi egy embertől akarjuk azt megkapni. right? And, well, that's not going to work De ez nem fog működni. because another human cannot be the source of what you need. Azért, mert nem lehet egy ember a forrása ezeknek a szükségleteknek. As we talked about yesterday, Amint a tegnap említettük, if you take a tree and you take its roots out of the ground, hogyha veszünk egy fát és a gyökerét kihúzzuk a földből, and you put its roots in a second tree, és a gyökerét egy másik fának az ágai közé tesszük, and you take the second tree's roots and put it in a third tree, aztán egy harmadik fának a gyökerét ennek a fának a lombozatába, and you keep doing that and putting all the trees' roots in others' trees, és ezt így folytatjuk, a fáknak a gyökerét a másik fa lombozatába téve, eventually all of the trees are going to die, végül a fák mind elpusztulnak. right? Because a tree cannot be the source for another tree. Azért, mert egy fa nem lehet a forrása egy másik fa szükségleteinek. Now, if you have the first tree in the ground, Hogyha az első fa a földben van a gyökereivel, and you put the second tree in the first tree, és a második fát ennek a fának a lombjába tesszük, it might be possible for the first tree to be a channel for the second one. lehetséges, hogy az első fa egy csatornává válik a másik fa számára, But the first tree cannot be the source, de nem ő a forrás. right? So other people can be a channel, Tehát emberek válhatnak csatornává, vagy lehetnek csatornák, but they cannot be the source of what you need de nem lehetnek a forrása annak, amire szükségünk van. because they need it too. Azért, mert nekik is ugyanarra van szükségük. So they have to get it from somewhere too. Tehát nekik is venniük kell ezeket a szükségleteket valahonnan. So then the question is, what is the source? És akkor feltevődik a kérdés, tulajdonképpen mi a forrás? Hol van a forrás? Right? What's the source of the love and respect and understanding Mi a forrása a szeretetnek, a tiszteletnek, a megértésnek, that is complete and constant and voluntary and unselfish? annak a szeretetnek, amely állandó és önzetlen? You want me to hold both of them? Oh, yeah, you're going back. There you go. So it cannot be another human. Nem lehet egy másik ember. It cannot be multiple other humans, Nem lehet több ember sem. right? It must be something that is itself full of love, Hanem valami olyasmi kell legyen, ami tele van szeretettel, full of respect and understanding, tele van tisztelettel és megértéssel, that constantly and voluntarily and unselfishly offers those things to you for your sake. és folyamatosan önként és önzetlenül adja ezeket neked a te érdekedben. Right? And the source must be something that can create what it gives, A forrásnak olyas valaminek kell lennie, ami képes létrehozni azt, amit ad. it must not need for itself anything that it gives. Nem lehet szüksége neki magának semmire abból, amit ad. There must not be a source for the source, A forrásnak nem lehet forrása, because if there's a source for the source isn't a source, mert hogyha a forrásnak forrása van, akkor ő maga nem forrás. right? So it must be personal, Személyesnek kell lennie, it must be loving, szeretőnek kell lennie, unselfish, önzetlennek, and everything that we need. és mindennek kell lennie, amire nekünk szükségünk van. Because if we have a need, but there's not a source for what we need, Azért, mert hogyha van egy szükségletünk, és nincs forrásunk arra, we die. akkor elpusztulunk. And that would be bad, És ez nem lenne jó. right? So there must be a source. Tehát léteznie kell egy forrásnak. And our needs show us what the source must be like.
A szükségleteink mutatják meg, hogy milyen kell legyen ez a forrás. Notice that you have no needs that are bad. Nekünk nincsenek rossz szükségleteink. You don't need rejection. Nincs szükségünk arra, hogy visszautasítsanak, You need acceptance. hanem arra van szükségünk, hogy elfogadjanak. You do not need abandonment. Nincs szükségünk arra, hogy elhanyagoljanak, You need belonging. hanem szükségünk van a hovatartozás érzésére. Right? You do not need insecurity. Nincs szükségünk bizonytalanság érzésre, You need security. hanem biztonságra van szükségünk. Right? And everything that you need is good. És minden szükségletünk jó. And that means that the source that you need is good. Ez azt jelenti, hogy a forrás, amire szükségünk van, szintén jó. And I call that source God. Én ezt a forrást Istennek nevezem. Right? You can call it whatever you want to, Nevezhetjük bárminek, but I call the source God. de én ezt a forrást Istennek nevezem. That is exactly what I need. És ő az, amire szükségem van. Right? And there must not be a source for God, Istennek nem lehet forrása, or else he wouldn't be the source. mert akkor nem lenne ő a forrás, Right? And he must create and produce everything that he gives away. hanem ő az, akinek elő kell állítania mindazt, amit tovább ad, amit odaad embereknek. And as we saw yesterday, És amint a tegnap láttuk, everything in nature functions like a channel, minden a természetben csatornaként működik, taking from one place and giving in another, vesz valahonnan és tovább adja máshol, and then something else takes from there and gives, aztán valami felveszi azt és tovább adja máshol, and something else takes from there and gives, és valami felveszi azt és tovább adja máshol, and ultimately it all comes around in a circuit. és így kialakul egy körforgás. But in every circuit there must be a source, De minden körforgásnak kell lennie egy kezdetnek, a pump, egy szivattyúnak, a power source, egy erőforrásnak. right? In nature, that is God, A természetben ez Isten. right? And so everything that you need is what God is. Isten mindaz, amire nekünk szükségünk van. All right. Now let's get back to the end of the world, De hadd térjünk vissza a világ vége témához. right? So, of all of the predictions that have been made about the end of the world, Azok közül, a jóslatok közül, amiket a világ végével kapcsolatban meghoztak, there's one prediction that has been remarkably accurate so far. van egy olyan jóslat, amelyik meglepően pontos volt mostanáig. Right? And this has come in the form of 3 dreams Ez a jóslat 3 álom formájában volt kapva, that happened between BC 604 and 551. Krisztus előtt 604 és 551 között történtek ezek az álmok. Right? So that first dream was a dream that the king Nebuchadnezzar had. Az első álom Nebuchadnezzar, vagy ahogy másként ismerjük, a nagy Nabukodonozor álma volt. Right? He's also known as Nebuchadnezzar the Great. Második Nebuchadnezzar, vagy a nagy Nabukodonozor. He was the king of Babylon from 605 to 562 BC. Babilon királya volt Krisztus előtt 605-től 562-ig. And in the second year of his reign, he had a dream. Az uralkodása második évében látott egy álmot. And this dream kind of troubled him. Ez az álom őt zavarba hozta. And we're going to dive into that dream and what happened around it. Megvizsgáljuk ezt az álmot és a körülményeit. And is there anybody here that only speaks English? Only? Van itt valaki, aki csak angolul ért? No. Good. You get to read. Akkor csak magyarul olvasom fel. Uralkodásának második esztendejében álmokat látott Nebuchadnezzar, és nyugtalan lett a lelke, és nem tudott tovább aludni. Ekkor azt mondta a király, hogy hívjanak írástudókat, varázslókat, igézőket és káldeusokat, hogy megmagyarázzák a király álmait. El is jöttek hozzá, és a király elé álltak. Azt mondta nekik a király, álmot láttam, és nyugtalan a lelkem, amíg meg nem tudom a jelentését. A káldeusok arám nyelven azt mondták a királynak,
Király, örökké élj, mondd el az álmot szolgáidnak, és mi megmagyarázzuk az értelmét. A király így válaszolt a káldeusoknak. Döntésem végleges. Ha nem mondjátok el nekem az álmot és annak értelmezését, darabokra vágatlak titeket, és házaitokat hamuvá teszem. Ha azonban elmondjátok az álmot és annak értelmezését, ajándékokat, jutalmakat és nagy megtiszteltetést kaptok tőlem. Tehát mondjátok el nekem az álmot és annak értelmezését. Ők ismét így feleltek. A király mondja el az álmát szolgáinak, és mi megmondjuk annak értelmezését. De a király így felelt a káldeusoknak. Szilárd az elhatározásom. Ha nem mondjátok meg nekem az álmot és annak jelentését, darabokra tépetlek benneteket, és házaitok szemétdombá lesznek. Ha pedig az álmot és annak értelmét megmagyarázzátok, ajándékot, jutalmat és nagy méltóságot kaptok tőlem. Ezért hát mondjátok meg nekem az álmot és annak jelentését. Ők másodszor is így válaszoltak, mondja meg a király az álmot szolgáinak, és mi megmondjuk a jelentését. So Nebuchadnezzar was a smart guy, Nabukodonozor intelligens volt, right? He knew that if he told his wise men what the dream was, tudta, hogy ha ő elmondja a bölcseknek, hogy mit álmodott, they could come up with some explanation for what the dream meant. ők kitalálnak valamilyen magyarázatot az álomra. So how is he going to know whether they really know what it means? Honnan tudhatja meg, hogy a bölcsek csak ugyan tudják az álomnak a megfejtését, a jelentését? Well, he got the idea. Az az ötlete támadt, If I don't tell them the dream, hogyha én nem mondom meg nekik, hogy mit but álmodtam, they can tell me what I dreamed, de meg tudják ők mondani, hogy mit álmodtam, then there's a good chance that he can tell me what it really means. akkor jó esélyem van, hogy meg tudják fejteni az álmot. And if you don't, Ha pedig nem teszik meg, I'm going to kill you all. akkor kivégzem az egészet. You know, that's what kings did in those days. Ezt tették a királyok abban az időben. Right. So we go on. Olvassuk tovább. A káldeusok így feleltek a királynak. Nincs ember a földön, aki a király dolgát megjelenthetné. Nincs egyetlen nagy és hatalmas király sem, aki ilyen dolgot kívánt volna írástudóitól, varázslóitól és akáldeusoktól. Mert az a dolog, amit a király kíván, igen nehéz. És nincs más, aki azt megjelenthetné a királynak, hanem csak az istenek, akik nem laknak együtt a halandókkal. Emiatt a király megharagudott, igen fölgerjedt, és meghagyta, hogy minden babiloni bölcset veszítsenek el. Ekkor kiadták a parancsot, hogy öljék meg a bölcseket, és keresték Dánielt és társait is, hogy őket is megöljék. Dániel pedig bölcsen és értelmesen felelt Arjóknak, a királyi testőrség parancsnokának, aki már elindult, hogy megölje a babiloni bölcseket. Azt kérdezte Arjóktól, a király főemberétől, miért adott ki a király ilyen kegyetlen parancsot? Akkor Arjók elmondta a dolgot Dánielnek. Right, so here we have the introduction of another character, and that's Daniel. Tehát megjelenik a színen egy másik személy, Dániel. Who is he? Ki volt ő? Well, he was a Jew. Dániel egy zsidó volt, He lived in Jerusalem, Jeruzsálemben élt, and the Jews had rebelled against Babylon. de a zsidók fellázadtak a babiloni uralom ellen. Nebuchadnezzar was not happy with that, Nebuchadnezzar nem örvendett ennek, and so he attacked Jerusalem, megostromolta Jeruzsálemet, and he took lots of captives. és nagyon sok rabszolgát vitt magával foglyul. And Daniel was one of those captives that was taken to Babylon. Dániel egyike volt ezeknek a foglyoknak, akit Babilonba vittek. And he proved to be a pretty smart kid. Dániel egy nagyon okos fiú volt, In fact, he did so well in school in Babylon és Babilonban az iskolában olyan jó tanulónak bizonyult, that he was considered brighter than his teachers. hogy a király okosabbnak ítélte, mint a tanítói. So at a very young age, Daniel was made one of the wise men of Babylon. Ezért Dánielt nagyon fiatalon Babilon egyik bölcsévé tették, avatták. And now that Nebuchadnezzar said, all right, I'm going to kill all the wise men, És amikor a király kijelentette, hogy minden bölcset megöletek, well, Daniel's part of that. Dániel is közéjük tartozott. And you know, if somebody knocks on the door and says, hey, I'm here to kill you, És amikor valaki kopogtat az ajtón, és azt mondja, hogy meg foglak ölni, well, you can either die akkor vagy meghalsz, or you can try to get out of it. vagy megpróbálsz a szorult helyzetből megszabadulni. So Daniel tries to get out of it. Dániel megpróbálja kibeszélni a dolgot. All right. So he asks for time.
Dániel pedig bement a királyhoz, és arra kérte, adjon neki időt, hogy megjelentse az álom értelmét a királynak. Ekkor Dániel hazament, és elmondta ezt a társainak, Hananiásnak, Misaelnek és Azarjának, hogy kérjenek irgalmasságot az egek istenétől, hogy a titok miatt ne vesszenek el Dániel és társai és a többi babiloni bölcs. Akkor Dániel előtt föltárult a titok éjjeli látomásban, Dániel pedig áldotta az egek istenét. Így szólt Dániel: hálát adok neked, atyáim istene, mert tudtul adtad nekünk a király dolgát. Dániel ezután bement Arjókhoz, akit megbízott a király, hogy elveszítse a babiloni bölcseket. Elment hozzá, és azt mondta neki: ne veszítsd el a babiloni bölcseket, vigyél a király elé, és megmondom a királynak az álom jelentését. Akkor Arjók sietve bevitte Dánielt a király elé, és azt mondta: találtam egy férfit a judai foglyok között, aki az álom jelentését elmondja a királynak. Így szólt a király Dánielhez, akit Baltazárnak neveztek: csak ugyan képes vagy arra, hogy elmondd nekem az álmot, amelyet láttam, és annak jelentését? Dániel így felelt a királynak: a titkot, amelyről a király tudakozódott, a bölcsek, varázslók, írástudók és jövendőmondók nem tárhatták föl a király előtt. De van Isten az égben, aki a titkokat föltárja, és ő azt tudatta Nebuchadnezzar királlyal, hogy mi lesz az utolsó napokban. Álmod, elmédnek látomása az ágyadban ez volt. Neked, ó király, gondolatai támadtak ágyadban afelől, hogy mi lesz ezután. És aki a titkokat föltárja, megjelentette neked mindazt, ami lesz. Előttem pedig nem azért tárult föl ez a titok, mert minden élőnél bölcsebb vagyok, hanem azért, hogy az álom értelme a király tudomására jusson, és megértsd szíved gondolatait. Te, ó király, íme egy nagy szobrot láttál. Ez a szobor hatalmas volt, és igen fényes. Előtted állt, és látványa rettenetes volt. Ennek a szobornak a feje színaranyból, a melle és a karjai ezüstből, a hasa és az oldala rézből, a lábszárai vasból, lábai pedig részint vasból, részint cserépből voltak. Amíg nézted, egy kő leszakadt, annélkül, hogy egy kéz érintette volna, és ledöntötte azt a szobrot vas és cserép lábairól, és darabokra zúzta. Akkor összezúzódott a vas, a cserép, a réz, az ezüst és az arany. Olyanok lettek, mint nyári szélűn a polyva, amelyet fölkap a szél, és a helyét sem találják többé. Az a kő pedig, amely ledöntötte a szobrot, nagy heggyé lett, és betöltötte az egész földet. Ez az álom, és annak jelentését is megmondjuk a királynak. Te, ó király, királyok királya, akinek az egek istene birodalmat, hatalmat, erőt és dicsőséget adott, és mindenütt, ahol emberek, mezei állatok és égi madarak laknak, a te kezedbe adta azokat, és úrrá tett téged mindezeken. Te vagy az aranyfej. Utánad egy másik birodalom támad, amely kisebb nálad. Majd egy harmadik birodalom, rézből való, amely az egész földön uralkodik. A negyedik birodalom pedig erős lesz, mint a vas, mert a vas széttör és összezúz mindent. Bizony, miként a vas pusztít, úgy törji össze és pusztítja el mindazokat. És miképpen a lábakat és az ujjakat részint cserépből, részint vasból valónak láttad, úgy az a birodalom kétfelé szakad, de lesz benne a vas erejéből, amint láttad, hogy a vas össze van keverve az agyagcseréppel. Lábujjai részint vasból, részint cserépből vannak, mert az a birodalom részben erős, részben pedig törékeny lesz. Az, hogy vasat agyagcseréppel összekeverve láttál, azt jelenti, hogy utódaik házasodás révén keverednek, de nem egyesülnek egymással, amint a vas sem vegyül a cseréppel. Ezeknek a királyoknak az idejében támaszt az egek istene egy birodalmat, amely nem pusztul el soha, és ez a birodalom más népre nem száll át, hanem szétzúzza és véget vet azoknak a birodalmaknak, ő maga pedig örökké fennmarad. Ezért láttad, hogy a hegyről kő szakadt le, annélkül, hogy egy kéz érintette volna, és szétzúzta a vasat, rezet, cserepet, ezüstöt és az aranyat. A nagyisten tudtul adta a királynak azt, ami majd ezután lesz. Az álom igaz, és bizonyos annak értelme. All right, so that was long. Hosszú volt a leírás, We won't read that long again. ilyen hosszat nem olvasunk már ma este, But, I wanted you to get the details of the dream. de szerettem volna, hogy megértsük az álomnak a részleteit. So there's this image that Nebuchadnezzar dreams about. Tehát itt van ez a szobor, amiről Nebuchadnezzar álmodott. It has a head of gold, A feje aranyból van, right? It has chest and arms of silver.
a melkasa és a karjai ezüstből, and you can click along. It has belly and thighs of bronze, a hasa a bronzból van, right? It has legs and thighs of steel or iron. a lábai vasból vannak, It has feet that have iron and clay. és a lábai pedig, tehát a lábszárai vasból voltak, és a lábai vasból és agyagból. And then it has a stone that is cut out without hands. Jön egy kő, ami kézérintése nélkül szakad le. All right, so the gold, as we're told in the dream, Az arany, is Nebuchadnezzar. úgy olvassuk, hogy az álomban, He's the head, right? az aranyfej Nebukadnezzart jelképezte. Right? The silver represents another kingdom. Az ezüst egy másik birodalmat jelképezett, You can click. Yeah, there you go. And then the bronze represents a third kingdom. aztán a bronz egy harmadik királyságot, The iron is a fourth kingdom. a vas egy negyedik királyságot, The iron and clay is a fifth kingdom. a vas és az agyag egy ötödik királyságot, And the stone represents a sixth kingdom. aztán a kő egy hatodik királyságot. Right? And Nebuchadnezzar, of course, was the king of Babylon, and so Nebuchadnezzar represents Babylon. Nebukadnezzar volt Babilon királya, ő jelképezte Babilont. You can click. And we're told that the second kingdom A második királyságról azt tudjuk, is inferior to Babylon, hogy alacsonyabb rendű Babilonnál, so not as powerful, not as renowned. nem olyan híres, nem olyan erős. Right? The third kingdom is going to rule over all the earth. A harmadik királyság uralkodik az egész földön. The fourth kingdom is going to be like iron. It's going to be very strong and crush everyone else. A negyedik királyság erős, mindent elpusztít. The fifth kingdom is different. It's part strong and part fragile. Az ötödik királyság különböző, részben erős és részben gyenge, törékeny. And if you've ever seen a foot, which I know you have, És ha láttunk már lábat, right? tudom, hogy igen, Feet have 5 toes. a lábnak 5 ujja van, So if you got 2 feet, you have 10 toes, tehát a két lábnak 10 ujja. right? And finally, you have this stone that is cut out without hands. Aztán szó van egy kőről, ami kézérintése nélkül szakad le, Right? And eventually becomes a mountain that fills the earth. és végül heggyé válik és betölti a földet. Right? So this is dream number 1. It gives us some details. Ez volt az első álma Nebukadnezzarnak, tartalmaz bizonyos részleteket, But in dream number 2, we're going to get some more details. de a második álmában több részletet tudunk meg. Now this time, it's not Nebuchadnezzar that's dreaming. Ezt az álmot nem Nebukadnezzar kapta, It's Daniel that's having the dream. hanem Dániel kapta ezt az álmot. And this is during the first year of the reign of Belshazzar. Ez az álom Belshazzar első uralkodásának első évében adatott Dánielnek. And he's the grandson of Nebuchadnezzar the Great. Ez a Belshazzar nagy Nabukodonozornak az unokája volt. So this is around the year BC 553. Ez Krisztus előtt 553-ban volt ez az álom. And this one's shorter, but we are going to read about it. Ez az álom rövidebb, felolvasom. Ezt mondta Dániel, láttam látomásomban éjszaka, hogy íme az ég 4 szele rátör a nagy tengerre. 4 nagy állat jött fel a tengerből, mindegyik különbözött a másiktól. Az első olyan volt, mint az oroszlán, és sas szárnyai voltak. Azután íme egy másik állat jelent meg, a második egy medvéhez hasonlított. Félig fölemelkedett, és 3 oldalborda volt a szájában, a fogai között. Ezután láttam, és íme egy másik állat jött, olyan, mint a párduc, és 4 madárszárny volt a hátán. 4 feje volt az állatnak. Ezek után éjszakai látomásban íme egy negyedik állatot láttam. Rettenetes, iszonyú és rendkívül erős volt, nagy vasfogai voltak, falt és zúzott, és a maradékot összetaposta a lábával. Különbözött mindazoktól az állatoktól, amelyek előtte voltak, és 10 szarva volt. Láttam, ahogy megölték azt az állatot, teste elpusztult, és a tűzbe vetették, hogy elégjen. A többi állattól is elvették a hatalmat, de egy ideig még életben hagyták őket. Láttam az éjszakai látomásban, hogy íme az ég felhőin jött valaki, olyan, mint egy emberfia, és hatalom, dicsőség és uralom adatott neki, hogy minden nép, nemzet és nyelv őt tisztelje.
Hatalma örökkévaló hatalom, amely nem szűnik meg, és királysága sem pusztul el. Oda mentem az ott állók közül egyhez, és fölvilágosítást kértem tőle mindezek felől. Ő válaszolt nekem, és a dolog értelmét tudomásomra hozta. Ez a 4 nagy állat 4 királyt jelent, akik hatalomra jutnak e földön. Így szólt: a 4. állat egy 4. ország lesz e földön, amely különb lesz minden országnál. Bekebelezi az egész földet, eltapossa és összezúzza azt. A 10 szarv pedig azt jelenti: ebből az országból 10 király támad, majd egy újabb támad utánuk. Az különb lesz az előbbieknél, és 3 királyt fog megalázni. Az ég alatt lévő minden ország uralma, hatalma és nagysága pedig a magasságos szentjei népének adatik. Királysága örökkévaló királyság lesz, és őt tiszteli, és neki engedelmeskedik minden hatalmasság. All right, so now we have some additional details with different imagery. További részleteket tudtunk meg a különböző képekből. Clearly, we're still talking about kingdoms. Nyilván itt is királyságokról, birodalmakról beszél, And this time it's in the picture of beasts. de ezúttal állatoknak a képében, állatok jelképében. Right? So you have a lion with 2 wings. Van egy oroszlán, aminek 2 szárnya van, This is followed by a bear. az követi egy medve. You have bears around here. Nekünk is vannak medvéink itt, ugye? On our way over here, we had an alert that there was a bear outside of the zoo. Ma délután idejövet, kaptunk egy értesítést, hogy egy medvét láttak az állatkert mellett. Right? This bear was a little different. De ez a medve egy kicsit különbözik It was raised up on one side, a mi medvéinktől. and it had 3 ribs in its mouth. Felemelkedett fél oldalt, és 3 oldalborda volt a szájában. Then there comes a leopard with 4 heads and 4 wings. Aztán jött egy párduc, 4 fejjel és 4 szárnyal. And then there comes this interesting beast. Aztán egy furcsa állat, Not sure how to describe it, nem tudta pontosan leírni, but it has iron teeth and it breaks everything. de azt mondta róla, hogy vasfogai vannak, és mindent összezúz. And then out of this beast come 10 horns. Ennek az állatnak 10 szarva volt, And then finally there's one looks like a son of man, és végül látott valakit, aki egy ember fiához hasonlított, and sets up an everlasting dominion or kingdom. aki felállít egy örökkévaló birodalmat a földön. Now, if we look at it, it's the same progression of kingdoms. Hogyha összehasonlítjuk ezt az álmot, ugyanilyen birodalmakról van szó. But instead of looking at it in the term of metals and other things like that, it's in the term of beasts. De ahelyett, hogy fémekről és testrészekről beszélne, az álom állatokról szól. And remember, there's 10 toes, És emlékszünk, hogy a szobornak 10 lábúja volt, and there's 10 horns. és az utolsó állatnak is 10 szarva van. And different ways of representing the same thing. Ugyanazt a dolgot jelképezi különböző formában. Now, finally, the third dream. Aztán van egy harmadik álom, And again, this is Daniel, amit szintén Dániel álmodott 2 years later. 2 évvel később, So in the 3rd year of Belshazzar's reign. Belsazár uralkodásának 3. évében. So we'll just read it. Elolvasom. Fölemeltem a szememet, és láttam, hogy íme egy kos áll a folyam előtt, amelynek 2 szarva volt, az egyik magasabb, mint a másik, és a magasabb később nőtt ki. Láttam, hogy az a kos szarvaival nyugat, észak és dél felé öklelt, és semmiféle állat nem állhatott meg előtte, és senki sem volt, aki megszabadíthatott volna a kezéből. Amíg ezen tűnődtem, íme egy kecskebak jött napnyugat felől az egész föld fölött, és nem is érintette a földet. Ennek a baknak tekintélyes szarva volt a szemei között. A 2 szarvú koshoz ment, és nekirontott teljes erejéből, és letörte a 2 szarvát. A földre döntötte, megtaposta, és nem volt senki, aki a kost megszabadíthatta volna annak kezéből. A kecskebak pedig igen nagyjá lett, de amikor hatalmassá lett, letört a nagy szarv, és a helyében 4 tekintélyes szarv nőtt az ég 4 szele felé. Közülük az egyikből egy kis szarv nőtt ki, és nagyon megnőtt dél felé, kelet felé és a kívánatos ország felé. Akkor történt, hogy amikor én, Dániel, láttam a látomást és kerestem a jelentését, hirtelen előttem állt egy ember alakú lény. Ő odajött, ahol álltam, azt mondta nekem: értsd meg, embernek fia, hogy az utolsó időről szól ez a látomás. Az a 2 szarvú kos, amelyet láttál, Média és Perzsia királya.
a szőrös kecskebak Görögország királya, a nagy szarv pedig, amely szemei között van, az az első király. Hogy az letört és 4 állt a helyére, ez azt jelenti, hogy népéből 4 királyság keletkezik, de nem lesznek olyan erősek. És ezek országai után egy ádász tekintetű király támad. Nagy ereje lesz, noha nem a saját erejéből. Rendkívül pusztító lesz és sikeres cselekedeteiben. Elpusztítja az erőseket és a szentek népét, de amikor a fejedelmek fejedelme ellen is fölkel, kéz nélkül törik össze. All right, so let's pull these together. Hadd vonjuk össze ezt az egészet. So we have the head, which represents Nebuchadnezzar. Itt van a fej, ami Nabukodonozort jelképezi. You have the lion with 2 wings. Aztán ott van az oroszlán a 2 szárnyával, This represents Babylon. szintén Babilont jelképezi. The lion with wings was a common imagery in Babylon. A szárnyas oroszlán egy megszokott jelképe volt Babilonnak. If you go to see the Ishtar gate from Babylon, you'll notice that there are lions with wings on it. Hogyha megnézzük az Istár kaput, amit Babilonból hoztak el, azon is szárnyas oroszlánok vannak. And Babylon was a prominent world power in 605 to 539 BC. Babilon Krisztus előtt 605-től 539-ig hatalmas világbirodalom volt. Now, anybody know which nation took over Babylon? Tudja valaki, hogy melyik nemzet igázta le Babilont? It was Medo-Persia. Médo-Perzsia. Right. So, Medo-Persia was the next kingdom. Tehát Médo-Perzsia a következő birodalom. Right? And it was from 539 to 331 BC. Krisztus előtt 539-től 331-ig uralkodott. And so you have the 2 arms of silver. Ezt jelképezte a 2 ezüst kar, Right? Because you have the Medes and the Persians. a médek és a perzsák. You have the bear that's lifted up on one side. A medve féloldalt áll, Because one is stronger, the Persians were stronger. azért mert az egyik fele erősebb, a perzsák erősebbek. You have the ram with 2 horns and one horn was higher. Aztán ott van a kos, az egyik szarva nagyobb, mint a másik, ugyanazt jelképezi. Medes and Persians, but the Persians were stronger. A médek és a perzsák birodalma, de a perzsák erősebbek. And then you have the 3 ribs in the mouth of the bear. A medve szájában 3 oldalborda van, And that represents Lydia, Babylon, and Egypt. az 3 tájegységet, 3 országot jelképez, Lídia, Babylon Babilon and és Egypt. Egyiptom, amiket leigáztak a médo-perzsák. Right? Those are the kingdoms that were overtaken by Medo-Persia. Ezt a 3 királyságot Médo-Perzsia leigázta. Now you have the leopard with 4 heads and 4 wings. Aztán látjuk a párducot, aminek 4 feje van és 4 szárnya, And the goat with the prominent horn. és ezt jelképezi az a kos, aminek hatalmas szarva van a szemei között. What nation took over Medo-Persia? Milyen ország igázta le Médo-Perzsiát? Greece. Görögország. Right. Így van. And Greece conquered the known world much faster than had ever been seen before. Görögország gyorsabban leigázta az akkor ismert világot, mint bármelyik más hatalom azelőtt. Hence the 4 wings to represent speed. Ezért a 4 szárny a sebességét jelképezi. And the fact that the goat went over the ground so fast it didn't even touch the ground. És ezért írja a kosról is, hogy olyan gyorsan haladt, hogy nem is érintette a földet. Now there's a reason for the 4 heads and the prominent horn. Oka van annak, hogy 4 feje van. The prominent horn represents the first king of Greece, the Greek Empire. A nagy szarva a kosnak Görögország első királyát jelképezi. And who was that? Ki volt az? Alexander the Great, Nagy Sándor. right? And so Alexander the Great, he led this kingdom taking over other kingdoms. Nagy Sándor vezette a hódító hadjáratokat, hogy elfoglalta a többi birodalmat, But soon after that he died. de ő nem sokára meghalt, And while he was dying, he said, "Power to the strong." és halálos ágyán azt mondta, hogy az erőt
vagy a hatalmat az erősek kapják meg. And so the kingdom was split amongst his 4 generals. Így a birodalmat felosztották a 4 generálisa között. Lysimachus, Lysimachus, Cassander, Cassandra, Ptolemy, Ptolemaios and Seleucus. és Seleucus. And so now you had 4 regions of the Greek Empire. Ők vezették a görög birodalom 4 tájegységét, Hence the régióját. 4 heads of the leopard Ezért van 4 feje a párducnak, and the 4 horns that came up after the prominent one was broken off. és ezért nőtt 4 szarva a kosnak, miután a fő szarv kitört. Now you have that strange beast Aztán itt van ez a furcsa állat, with iron teeth, aminek vas fogai vannak, and you have the iron legs of the statue, hasonlít a szobornak a vas lábaihoz, lábszáraihoz. right? So what power took over Greece? Melyik birodalom igázta le Görögországot? Yeah, it was Rome, Róma. right? So from BC 168 to AD 476, pagan Rome was the prominent power in the world. Krisztus után 168-tól 476-ig, Right? before Christ. Elnézést, itt fordításban hiba van. Krisztus előtt 168-tól 476-ig Róma volt az uralkodó hatalom a világon. And out of this comes 10 horns. És ennek 10 szarva van, Just like out of this come the 10 toes, úgy, ahogy 10 lábúja van a szobornak. right? And those represent the nations of Europe or the Western nations. Ezek a nyugati hatalmakat, vagy az európai országokat jelképezik. And pagan Rome was essentially taken over or dissolved into these nations. A római birodalom gyakorlatilag erre a 10 királyságra oszlott fel. There was the Alemanni, Alemánia, right? Anglo-Saxons, anglo-szaxon birodalom, Burgundians, Burgundia, Franks, a frankok, Heruli, a herulok, Lombardies, a lombardok, Ostrogoths, az osztrogótok, Suevi, the Suevi, hát ezt nem tudom magyarul, hogy mondják, a szuévik, yeah, Vandals, a vandálok, Visigoths, a vizigótok, right? So there were 10 nations, 10 nemzet volt, right? And then the dream says that one horn rises up and displaces 3 others. és az álom úgy folytatódik, hogy egy szarv felemelkedik, és 3 kitör. And historically we know that that was not pagan Rome, but papal Rome. A történelemből tudjuk, hogy ez már nem a pogány Róma volt, Using the armies of the nations around them to eliminate 3 of those people groups. hanem egy olyan nemzet, amely 3 nemzetet leigázott, Right. és úgy emelkedett fel. And the last thing is the Son of God returning. És végül az Isten fia visszatér. Right? So we've covered 3 dreams. 3 álmot néztünk meg, We're not going to cover the 4th one, a 4. nem foglalkozunk ma este, but there's a 4th one de van egy 4. álom is, that adds a whole bunch more detail, amely sok részletet ad még ezekhez, right? About a whole bunch of different things. különböző dolgokról. It predicts the rule of Mark Antony for a time. Megjósolja Marcus Antonius uralkodását, Right? It predicts that the Messiah would come during the time of the Roman occupation. megjósolja azt, hogy a római uralom alatt lesz egy messiás, It predicts the very year that Jesus would be baptized and crucified. megjövendőli Jézus keresztségének és keresztre feszítésének az évét. Right? So all of these details were predicted hundreds of years and sometimes thousands of years before they happened. Ezeket a részleteket évszázadokkal, sőt néha évezredekkel előre pontosan megjósolták. And history has proved that it was accurate. A történelem bizonyította, hogy a jóslat pontos volt. And you're way behind.
And the only thing left to happen in regards to those dreams or those predictions is the return of Christ. Az egyetlen dolog, ami még hátra van, az a kézérintése nélkül leszakadó kő, amely a szobor lábát vagy lábujjait eltalálja, és örökre megmaradó heggyé válik. Right? And so some people might look at that and go, oh, I don't know about that happening. Ez az esemény Krisztus visszatérése. Sokan azt mondják, hogy én ezt nem szeretném, hogy megtörténjen. But it's actually some really good news. De van egy jó hírem. Because we're told, azt olvassuk, hogy és szemükről minden könnyet letöröl, és halál nem lesz többé, sem gyász, sem jajkiáltás, sem fájdalom nem lesz többé, mert az elsők elmúltak. Aki a trónon ült, ezt mondta, íme mindent újjá teszek. Yeah, I'm looking forward to a time when there's no more pain. Igen, én várom azt az időt, amikor már nem lesz fájdalom, when there's no more sorrow, nem lesz gyász, jajkiáltás, there's no more loss, nem lesz veszteség, right? We don't have to deal with mosquitoes, nem kell a szúnyogok ellen küzdjünk, right? We don't have to deal with too hot weather or too cold weather. Nem kell a túl forró vagy túl hideg Right. időjárással küzdjünk. I'm looking forward to that. Én várom azt az időt. But the question is, when will the world come to an end? De a kérdés az, hogy mikor lesz vége a világnak. And the answer is, A válasz? we don't know. Nem tudjuk. We don't know. It's not specified, Nincs meghatározva. right? It's not specified. But there are signs that show that it's near, De vannak jelek, amelyek azt mutatják, hogy közeleg. right? And here's some of the signs that were talked about. Hadd olvassak el egy néhány jelet. Mert sokan jönnek majd az én nevemben, akik ezt mondják, én vagyok a Krisztus, és sokakat megtévesztenek. Hallani fogtok háborúkról és háborús hírekről. Hallani fogtok majd, de vigyázzatok, meg ne rémüljetek, mert mindezeknek meg kell lenniük, de ez még nem a vég, mert nemzet nemzet ellen és ország ország ellen támad. Éhínségek és földrengések lesznek sokfelé, mindez pedig a vajudás kínjainak kezdete. Akkor majd nyomorúságra adnak és megölnek titeket, és gyűlöletesek lesztek minden nép előtt az én nevemért. Akkor sokan meginognak, elárulják és meggyűlölik egymást. Sok hamis próféta támad, akik sokakat megtévesztenek. Mivel hogy a gonoszság megsokasodik, a szeretet sokakban meghidegül, de aki mindvégig álhatatos marad, az üdvözül. És Isten országának ezt az evangéliumát hirdetik majd az egész világon, bizonyságul minden népnek, és majd akkor jön el a vég. So have there been wars and rumors of wars? Hallottunk háborúkról és háborúk híreiről? Yeah, have we seen a lot of this stuff happening? Láttunk sok ilyesmit történni nemrég? Yeah, according to the signs, are we getting close? A jel azt jelenti, hogy közeledünk ahhoz az időhöz? Well, yes, we are. Igen, közeledünk. But why does it have to come to an end? De miért kell a világnak véget érnie? Why can't it just keep going? Miért nem folytatódhat így Why bármeddig? can't we just keep it going? Miért nem tudjuk ezt a világot tovább vinni? Well, like we talked about yesterday, there's a problem. Tegnap beszéltünk arról, hogy van egy probléma. And it's an internal problem, Ez egy belső probléma, and it's an identity problem. egy identitás válság, azonosságtudat probléma. As we saw yesterday, there is a law that governs the function of all nature. Amint a tegnap beszéltünk róla, van egy alapvető törvény, amely az emberi természetet is, úgy mint az egész természetet irányítja. Right? And that law is that nothing exists or functions from itself. És ez a törvény kimondja, hogy semmi nem működik önmagából, And nothing exists or functions for itself. és semmi nem létezik, és semmi nem működik önmagáért. That means that everything has needs. Ez azt jelenti, hogy mindennek vannak szükségletei, And it must take in what it needs vennie kell ezeket a szükségleteket valahonnan, in order to have something, ahhoz, hogy rendelkezzen velük, but it doesn't just take it in, de nem csak magához veszi, it must give something away. hanem tovább kell adjon valamit. And you and I eat and drink and breathe, Mi eszünk, iszunk, lélegzünk, but if all we did was eat and drink and breathe in,
De ha csak azt tennénk, hogy ennénk, innánk és lélegeznénk, belélegeznénk, that wouldn't work so well, ez nem működne nagyon sokáig. right? Because, it'd be like, Azért, mert egy idő után nem bírnánk tovább. right? You take stuff in, Ha mindig csak beveszünk valamit, but you give stuff away too, akkor tovább is kell adnunk. right? and so everything functions that way, taking and giving. Minden úgy működik, hogy vesz és tovább adja. And the fundamental law of nature is that everything takes to give. A természet alaptörvénye kimondja, hogy minden azért vesz, hogy adjon. So everything functions like a channel, Minden egy csatornaként működik. right? It has needs. Vannak szükségletei, It needs to take in what it needs. szükséges, hogy vegyen azt, amire szüksége van Then valahonnan, it does something with that, valamit tesz vele, feldolgozza, and then it gives something away. és tovább adja. And what it gives away, Amit tovább ad, something else takes that, azt valami más veszi, does something with it, feldolgozza, valamit tesz and vele, gives something away. és tovább adja. And something else takes from that, Aztán valami veszi azt, and does something with it, felhasználja, and gives something away. és tovább ad belőle. And you see those cycles all throughout nature. És látjuk ezeket a körforgásokat az egész természetben. But what happens if you are a channel, De mi történik, hogyha te egy csatorna vagy, but you think that you're the source? és azt gondolod, hogy te forrás vagy? What if you are the one that things go through, Mi van akkor, hogyha te az vagy, akin a dolgok keresztül mennek, but you think you're the one that things come from? de te azt gondolod magadról, hogy belőled származnak azok a dolgok? Well, now I think that I am my own. Akkor azt gondolom, hogy én az önmagamé vagyok, a magamé, Right. saját magamé. And if I'm my own, then what I give, I think came from me. Hogyha saját magamé vagyok, akkor azt hiszem, hogy amit adok valakinek, az belőlem származik. And if I am my own, Hogyha önmagamé vagyok, then what you say and what you do around me, akkor amit te teszel, vagy amit te mondasz körülöttem, I take it as being about me. azt úgy veszem, hogy rólam szól. Right? And my love comes from me, A szeretetem, azt gondolom, hogy tőlem származik. and I give it away, Tovább adom azt, but I do so with the expectation of getting love in return. de azért adom, mert szeretetet várok el viszonzásul. So when I say I love you, Amikor azt mondom, hogy szeretlek, I expect you to say, akkor elvárom tőled, hogy azt mondd, yeah, I love you too. én is szeretlek. Right? Yes. And as long as I say I love you and you say I love you too, És amíg én mondom, hogy szeretlek, és azt hallom, hogy én is szeretlek, I'm good. addig rendben vagyok. Oh, that's nice. Ez kellemes. I just went fishing Elmentem halászni, and I got the fish. kifogtam a halat. Right? But if I say I love you De ha azt mondom, hogy szeretlek, and you say, okay, és te azt mondod, hogy na és, rendben van, I didn't catch the fish. akkor nem fogtam meg a halat. I love you. Szeretlek, Whatever. na és, No fish. nincs hal. I love you. Szeretlek, No, I don't love you. Get your head checked. de én nem szeretlek, vizsgáltasd meg magad. Now I have a problem, Most már van egy problémám. right? And if I keep trying to love you and you won't love me in return, Hogyha én megpróbálok szeretni, és te nem szeretsz viszont engem, then eventually akkor végül I'm gonna push you away, el foglak taszítani magamtól. right? And I can't continue to love you if you won't love me in return. Nem tudlak tovább szeretni, hogyha nem szeretsz viszont engem. Because in reality, my love is not for you. Azért, mert a valóságban a szeretetemnek nem te vagy a tárgya, a célpontja, My love is for me. hanem a szeretetemnek én vagyok a haszonélvezője, I'm just giving it to you csak neked adom, so that you can give it to me, azért, hogy vissza tud adni nekem. right? Ugye? And I don't know that I'm doing that. Nem tudom, nem tudatosul bennem, hogy ezt teszem, I don't do it on purpose. mert nem szándékosan teszem. It just comes naturally, De ilyen a természetünk. right? And you don't know whether you're doing that Nem vesszük észre, hogy ezt tesszük, until you don't get what you're expecting.
Egészen addig, amíg nem kapjuk meg azt, amit elvárunk a másiktól. As long as everybody says I love you too, Amíg mindenki azt mondja, hogy én is szeretlek, you have no clue. addig fogalmunk sincs róla. It's only when somebody says, no. Csak akkor vesszük észre, hogyha valaki azt mondja, hogy én nem. Then how you respond in that situation Hogy hogyan reagálunk erre a helyzetre, shows you why you were doing what you were doing. mutatja meg azt, hogy miért tesszük azt, amit teszünk. Now, if I see myself as the source, Hogyha én önmagamat forrásnak látom, it's really interesting because what I do is I make other people my source. nagyon érdekes, hogy más embereket teszek a saját forrásommá. And so now I need them to be a certain way in order for me to be okay. Most már szükségem van arra, hogy ők bizonyos módon viselkedjenek ahhoz, hogy én jól érezzem magam. I need them to think of me a certain way. Szükségem van rájuk, hogy egy bizonyos módon gondolkodjanak rólam. I need them to speak to me a certain way. Szükségem van arra, hogy megfelelő módon beszéljenek I rólam. need them to treat me a certain way. Szükségem van arra, hogy jól bánjanak velem, And then I can be okay. azért, hogy jól érezzem magam. But in order to get them to do that, De ahhoz, hogy ők ezt megtegyék, then I have to adjust how I do things and how I say things or what I say. nekem kell módosítsam azt, amit mondok, vagy amit teszek, vagy ahogyan mondom, So that they don't cut me off, azért, hogy ne zárkozzanak el tőlem, and so that they continue to behave well, hanem jól viselkedjenek velem, so that I can continue to get my I love you to's. hogy én tudjam mondani, hogy én is szeretlek. Right? And so I expect good from others Tehát én jót várok másoktól, because I need what's good. azért, mert jóra van szükségem. And so surely my source must be good. Természetesen ehhez a forrásomnak jónak kell lennie. But how many people are really good? De hány ember csak ugyan jó? I mean, like really good. Igazán jó. Well, some people are really good when they're really good. Vannak emberek, akik nagyon jók, amikor jók, And when they're not really good, de amikor nem nagyon jók, they're really bad. akkor nagyon rosszak. And you're okay when they're really good. És te jól érzed magad, amíg az emberek nagyon jók, And if they're up here, you're up here. itt fent érzed magad, And when they go down there, de amikor ők lezuhannak, then you go down with them. akkor te is mész velük. Right? And so you find yourself a slave to others. És rájössz arra, hogy mások rabszolgája vagy. And when they're not behaving well, Amikor nem viselkednek jól, no, you're frustrated. akkor frusztráltak vagyunk. Right? And now you have to do something in order to fix them so that they're not so frustrating. Tenned kell valamit, hogy megjavítsd őket, hogy ne legyenek annyira zavaróak számodra, So that you can be okay. hogy jól érezd magad. And if I'm the source, then it's about me. Hogyha én vagyok a forrás, akkor minden rólam szól. Right? So what you say and what you do and how you say it and how you do it, Amit te mondasz, amit teszel, ahogyan teszed, ahogyan mondod, well, it's about me. az mind rólam szól. Right? And so I take personally the things you say and that you do. Mert személyesen veszem mindazt, amit mondasz és amit teszel. Right? So if you're having a bad day, Ha neked rossz napod van, well, I get to have your bad day too. akkor én is rám ragad az a rossz nap. Because I take personal your bad day. Azért, mert személyesen veszem a te rossz napodat. And if I'm the source, then I'm the owner. Ha én forrás vagyok, akkor én vagyok a tulajdonos. And so I own possessions and money and people. Vannak tulajdonaim, van pénzem, vannak embereim, Well, relationships. kapcsolataim, Right? And so if it's damaged or if it's destroyed, és hogyha ezek közül valami megsérül, vagy elpusztul, if they die or they walk away, ha meghalnak, vagy magamra hagynak, now it's my loss. akkor az én veszteségem. Right? I'm the one at loss. Én veszítek. Right? And now it becomes my problem. És ez probléma lesz számomra. Because the owner owns the problems. Azért, mert a tulajdonosé a probléma. And if I'm the owner, well, then I own the problems. És ha én vagyok a tulajdonos, akkor a probléma is az enyém. So if you go drive to the store in your car, Hogyha megyek a bolt felé a kocsimmal,
And you get out of the store, out of your car, and you go into the store. Kiszállsz a kocsiból és bemész a boltba, And you come back later and your car is missing. és amikor kijössz a boltból, nincs ott az autód, Well, who has the problem? akkor kinek van egy problémája? Well, you do. Neked. Right? And now you got to figure out how to fix it. Ki kell találd, hogy mit teszel, hogy helyrehozd a dolgot. You don't know how it's going to turn out. Nem tudod, hogy hogy fog működni. You're at loss. Veszteséget érzel, And it's stressful. és stresszt. And somehow you have to figure out how to fix it. És valahogy ki kell találnod, hogy hogyan hozd helyre a helyzetet. And you have to try to control things that you cannot control in order to fix it. Megpróbálsz uralni olyan dolgokat, amikre képtelen vagy uralni ahhoz, hogy helyrehozd a helyzetet. And that doesn't work. És ez nem működik. And of course, you're going to judge the thief that took the car. Természetesen el fogod ítélni azt a tolvajt, aki ellopta a And kocsidat, you're very ready to condemn them. You're very ready to condemn them, és nagyon kész vagy elítélni őket, right? vagy őt, But you also condemn yourself when you're not behaving well, de magadat is hibáztatod, hogy nem jól viselkedtél. right? So all of these happen when I have this idea that I am the source, Mindezek akkor történnek, hogyha úgy képzeljük, hogy mi vagyunk a forrás. right? Well, that's a mess. És ez egy nagy probléma. Now, if I'm the owner and I own relationships, Hogyha én vagyok a tulajdonos, és az enyéim a kapcsolatok, now I make myself responsible for the relationship. akkor felelősnek érzem magam azért a kapcsolatért. And we might think, okay, well, that's right. I should be responsible for the relationship. Hogyha a kapcsolat nem megy jól, úgy érzem magam, hogy én vagyok a felelős azért. But every relationship involves two people. De minden kapcsolat két emberről szól. So if I make myself responsible for the relationship, Hogyha én felelőssé teszem magam azért a kapcsolatért, then I make myself responsible for the other person, akkor felelősnek érzem magam a másik személyért. right? And so now, if you're not behaving well, És hogyha te nem viselkedsz jól, then the relationship is not doing well. akkor a kapcsolat nem jól működik, And so since I need to fix the relationship and you're the problem, és mivel nekem helyre kell hoznom a kapcsolatot, és te vagy abban a probléma, then I need to fix you, akkor helyre kell téged hozzanak. right? So if you're not behaving well, if you're not speaking well, if your attitude is not well, Tehát ha nem viselkedsz jól, nem beszélsz szépen, a hozzáállásod nem megfelelő, well, I have to do what I can in order to fix your attitude and your words and your behavior. akkor mindent meg akarok tenni ahhoz, hogy megváltoztassam a viselkedésedet, a hozzáállásodat, a szavaidat. Because if I can't, then the relationship's not going to work. Azért, mert ha ezt nem tudom megtenni, akkor a kapcsolat nem fog működni. And then I see myself as a failure És akkor úgy látom, hogy én vagyok a vesztes. because I took responsibility for the relationship. Azért, mert én felelőssé tettem magam ezért a kapcsolatért. But can I ever control another person and how they behave? De képes vagyok én valakit uralni, hogy hogyan viselkedik? No, Nem. no. I can try, Megpróbálhatom, but I can't really do it. de nem igazán tudom megtenni. So I can never guarantee the outcome of the relationship. Tehát soha nem tudom garantálni, hogy hogy fog az a kapcsolat működni. And then I see myself as the owner of the money. Ha úgy látom magam, hogy én vagyok a pénzemnek a tulajdonosa, And of course you can do more things if you have more money. persze, hogy ha több pénzünk van, több mindent tehetünk vele, So I want more money so that I can do more things. ezért több pénzt akarunk azért, hogy több mindent tudjunk tenni vele, And okay, that's és ez, fine. ez rendben van egy bizonyos fokig, But who do I want to do more things for? de kinek akarok több dolgot azzal a pénzzel? Right? Me, of course. Önmagamnak, természetes. So the more money I have, the more things I can do for me. Mert minél több pénzem van, annál több dolgot tudok magamnak megengedni. And I think that money provides me security. Azt hiszem, hogy a pénz biztonságot kölcsönöz nekem. And if I only had more money, I would be more secure. Azt hiszem, hogy ha több pénzem lenne, akkor nagyobb biztonságban lennék. But the more money you have, De minél több pénzem van, the more you fear losing the money you have. annál jobban félek, hogy elveszítem azt a pénzt. And so the more money you have, the more insecure you become. Ezért minél több pénzed van, annál bizonytalanabbá válsz. Oh, it's very interesting. Nagyon érdekes. Right? The same thing happens with possessions.
Ugyanezt történik minden tulajdonunkkal. You have just a few possessions? Ha csak egy kevés dolgot birtokolunk, Well, there's not so much fear in losing that. akkor nem nagyon félünk, hogy elveszítjük azt. But if you have a lot of possessions, De ha sok mindened van, well, you're afraid of losing all of that. akkor nagyon félsz, hogy elveszíted. So the more you get, the more insecure you are. Minél többet birtokolsz, annál bizonytalanabbá válsz. And the same thing happens when it comes to power and positions. És ugyanezt történik akkor, amikor hatalomról van szó és pozícióról. Once we gain a position or power, we want to keep it. Hogyha megszereztünk egy bizonyos pozíciót vagy hatalmat, akkor azt meg akarjuk tartani. And then we want more of it. És minél többet akarunk belőle. Right? And the more we have, the more we fear losing what we have. És minél több hatalommal és magasabb pozícióval rendelkezünk, annál jobban félünk attól, hogy elveszítjük azt. And you become more and more insecure the more power that you have. És minél több hatalommal rendelkezünk, annál bizonytalanabbakká válunk. And if somebody questions you, Ha valaki megkérdőjelezi a tekintélyedet, if they have a different perspective than you, hogyha más meglátásai vannak, mint neked, if they challenge some of your positions, hogyha a pozíciódat megkérdőjelezik, then your insecurity must try to silence them. akkor a bizonytalanságod miatt megpróbálod elhallgattatni ezeket. Right? You're okay with people as long as they cannot threaten your power. Te megférsz az emberekkel addig, amíg nem veszélyeztetik a hatalmadat. But the moment you think that they can threaten your power, De abban a pillanatban, amikor úgy érzed, hogy veszélyesek a hatalmad számára, you're ready to fight. akkor kész vagy harcolni ellenük. You're ready to put them down. Kész vagy letiporni őket. Right? And the more power in the larger arenas, Minél több erőd, hatalmad van, és minél nagyobb terület fölött uralkodsz, well, the more ways that you can use to put somebody else down. annál több eszközt tudsz felhasználni arra, hogy valakit letiporj. Now you take this attitude and you put it in society, Veszed ezt a hozzáállást, és kivetíted a társadalomra, and you end up with a few people that have a lot of power, és az eredménye az, hogy lesz egy néhány ember, akinek nagyon nagy hatalma and van, a lot of people that don't have much power, és rengeteg ember, akinek nincs sok hatalma. but the lot of people are a lot of people. De a sok ember, az sok embert jelent. And in a reality, a lot of people have a lot of power. És a valóságban sok kis embernek nagy hatalma van. And so if you're a few in power, És hogyha te azok közé, a kevés közé tartozol, akik hatalmon vannak, you fear that the many will find out that there's power in many. félsz attól, hogy a sokaság rájön arra, hogy hatalom van a nagy számukban. And so you do what you can to keep the many down, És mindent megteszel, ami hatalmadban van, hogy azt a sok embert leigázva tartsad, so they don't rise up and take over your power. hogy ne keljenek fel, és ne próbálják meg megszerezni a hatalmadat. Right? Wow. There's a lot of stuff that comes out of this simple false identity that I think that I'm the source. Tehát nagyon sok probléma származik abból az egyszerű identitásválságból, azonosságtudat zavarból, hogy te azt hiszed, hogy forrás vagy. And not only does it manifest itself in one country fighting against another country and wars and conflict, És nem csak abban nyilvánul meg, hogy országok harcolnak egy másik ország ellen, és konfliktusok vannak, but it finds itself manifesting in a single home. hanem ez a probléma megnyilvánul az otthonainkban, a családainkban, In a single family, egy közösségben. right? Even with just a couple. Még akkor is, hogyha csak egy férjről és feleségről van szó. And there's conflict. Konfliktus van közöttük. There's a striving for power, Hatalmi harc, right? There's hurt feelings. megbántott érzések. There's trying to pull somebody in order to be loved, Megpróbálunk valakit közel húzni magunkhoz azért, hogy szeressük, and then pushing them away when you don't feel loved. és amikor nem érezzük magunkat szeretve, akkor eltaszítjuk magunktól. It's chaos. Ez egy káoszt eredményez, And it manifests itself all the way throughout society. és az egész társadalomban megnyilvánul.
And there's a lot of pain and suffering that comes along with it. Nagyon sok fájdalom és szenvedés az eredménye. Now, if you were God, Ha Isten vagy, would you allow all of that garbage to happen? meg tudod engedni, hogy ez mind megtörténjen? Or would you just stop it all? Vagy egyszerűen meg akarod állítani? What would you do? Mit tennél te? And why És would you do miért? it? Miért tennéd azt? Well, I guess it depends on what kind of God you are, Azt hiszem, ez attól függ, hogy milyen Isten vagy. right? If you were this kind of God, Hogyha ilyen Isten vagy, then you would put down every uprising. akkor elnyomsz minden felkelést, You would stop every manifestation of some kind of conflict. megállítasz minden konfliktust, mikor felüti a fejét, Anytime there's anything different than your perspective, you're going to wipe it out. hogyha valakinek a véleménye nem egyezik a tieddel, akkor azt elpusztítod, And I know what would happen if I became God. és én tudom, hogy mi történne, hogyha én Istenné válnék. I've thought through this. Már átgondoltam What ezt. if I was God? What if I was God? Mi lenne, ha én lennék Isten? You know what I would do? Tudjátok, mit tennék? Well, eventually somebody would get on my nerves enough, gone. Hogyha valaki eléggé az idegeimre menne, akkor megszabadulnék tőle. Somebody else would get on my nerves enough, boom, gone. Ha valaki más az idegeimre megy, attól is megszabadulok. Oh, somebody came along and there was an old lady crossing the road and they grabbed her purse and knocked her down and ran away with the purse. Hogyha egy öreg hölgy megy az utcán, és valaki ellopja a pénztárcáját, és elszalad vele, Gone. pillanat alatt megsemmisítem. Somebody else taking advantage of somebody else, Valaki kihasznál egy másik embert, gone. pillanat alatt elpusztítom. Right? Gone, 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 gone. És így elpusztítanám sorra mindazokat, akik nem tetszenek nekem. And eventually, És végül it would only be me. csak egyedül maradnék. And I would be so miserable És olyan nyomorultul érezném magam, that I would be hogy gone. én is elpusztulnék. Right? That's what I would do if I was God. Ezt tenném én, ha Isten lennék. But so you don't want me to be God. Tehát ne akarjátok, hogy az legyek. But what if there was a God of love? De mi lenne, hogyha létezne egy olyan Isten, aki a szeretet? That was exactly what we needed. Pontosan az lenne, amire nekünk szükségünk van. That was loving, Szerető lenne, patient, türelmes, kind, kedves, understanding, megértő, respectful, tisztelettudó, honorable, becsületes, right? Everything you need. mindennel rendelkezne, amire nekünk szükségünk van. Well, what would he do? Mit tenne ő? Can I make somebody love me with a gun to their head? Tudok én valakit szeretetre kényszeríteni, hogyha pisztolyt fogok a fejéhez? Can you force love? Ki lehet erőltetni a szeretetet? Right? Love me. Szeressél engem. Well, no, you can't force love. Nem lehet a szeretetet kierőltetni. What if I hooked you up to the computer and I program you? Mi lenne, hogyha összekapcsolnálak egy számítógéppel és beprogramoználak? And now all you can do is operate according to the program. És te csak azt tehetnéd, amit a program neked diktál. And the program dictates that anytime I ask you for something, you will say yes. És a program úgy lenne megírva, hogy valahányszor kérek tőled valamit, mindenre azt mondod, hogy igen. And you'll do so with a smile. És ezt mosolyogva teszed. Right? Is that love? Ez szeretetet jelent? It might seem nice, Lehet, hogy jól néz ki, but can love exist without the freedom to choose? de létezhet szeretet választási lehetőség nélkül? Not that the freedom of choice is the context in which love exists. Nem mintha a választási lehetőség lenne az a kontextus, amiben a szeretet létezhet,
but that love is the context in which freedom of choice comes. hanem a szeretet az a közeg, amiben beszélhetünk választási lehetőségről. Because without that freedom to choose, Azért, mert ha nincsen választási lehetőségünk, there's no love. nincs szeretet sem. And what happens if you have the freedom to choose, És mi történik, hogyha van választási lehetőségünk, but if you choose wrong, de helytelenül választunk, gone. elpusztulsz. Then do you really have the freedom to choose? Az azt jelenti, hogy van választási lehetőségünk? No. Nincsen. No. If you truly have the freedom to choose, Hogyha csak ugyan van választási szabadságunk, lehetőségünk, then that means that you have the freedom to choose what's good, akkor ez azt jelenti, hogy választhatod a jót, but you also have the freedom to choose what is not. de választhatod azt is, ami nem jó. Right? So if you were God, what would you do? Tehát, ha Isten lennél, mit tennél? With this world that's a mess, Ezzel a világgal, ami egy borzalom. and a bunch of people operating like that. És rengeteg ember van benne, aki így működik. When love must provide freedom. A szeretetnek biztosítania kell a szabadságot. Well, tomorrow. De erről holnap beszélünk. Right? We're going to dive deeper into that issue tomorrow. Holnap fogunk mélyebben belemenni ebbe a témába. When we look at the topic of, well, can the end of the world be stopped? Amikor megvizsgáljuk azt, hogy meg lehet-e állítani a világ végét. Right? Is there a solution to this thing? Van-e egy megoldása ennek a helyzetnek? And if so, what does that look like? Ha igen, akkor mi lenne az? Right? So we're going there tomorrow. Holnap este erről fogunk beszélni. And then we'll look at the following day how we can be free from anger and resentment and bitterness and these things that we struggle with. A következő napon pedig arról beszélünk, hogy hogy tudunk felszabadulni a gyűlölettől, az utálattól, a problémáinktól. And we'll see what kind of conclusion we come to by the time we get to Thursday. És csütörtökig meglátjuk, hogy milyen következtetést vonunk le. But now it's time for sleep. De most aludjunk egyet rá. And there's water over there. Van még néhány palack víz. And thank you for coming and sharing this time together. Köszönjük, hogy eljöttek és eltöltöttük ezt az időt együtt. We'll see you tomorrow. Viszontlátásra holnap este.